A 20. század hajnalán megszületett repülés hihetetlen sebességgel hódította meg a világot, és vált napjaink legbiztonságosabb, legkörnyezetkímélőbb, legolcsóbb közlekedési eszközévé. 1910-ben a Műegyetem egyetemi tanácsa megvizsgálta, milyen szerepet vállalhat a repülés a modern gazdaságban, és felkérte Bánki professzort, hogy tartson előadásokat a repülés elméletéről. Változatos és küzdelmes idők után a polgári repülés és a hajózás egyetlen ma is működő egyetemi szintű tanszékének, a repülőgépek és hajók tanszék elődjére 1946-ban nevezték ki Varga László professzort. A tanszék Rácz Elemér professzor irányítása alatt vált a repülőgépész oktatás, kutatás elismert központjává. Az 1956 utáni reformtanterv visszafejlesztése alatt Pásztor Endre, Steiger István, Konecsny Ferenc és Benedek Zoltán megtartották a tanszék főprofilját. 1991 után a tanszék a repülőgépészet, a hajóépítőgépészet és általában a repülés és a hajózás nemzetközi szintű kutatás-oktatási központjává vált. A tanszék szoros kapcsolatot tart a hazai és a nemzetközi légi közlekedési ipar résztvevőivel, és az együttműködések során számos eredmény született. A Müncheni Műszaki Egyetem segítségével épült meg hazánk egyetlen kutatószimulátora, mely egyetemünk vezető programja lett a Kutatók Éjszakája programsorozatban. A szimulátor a pilóta és a gép közötti kapcsolat vizsgálatára szolgál, és számos diplomaterv mellett eredményes doktori értekezés is született rajta. A szimulátorral nyert tapasztalatok alapján sikerült kifejleszteni a Hungarocontrol számára egy alkalmazást, mely az archivált radar adatok alapján bármely megtörtént eseményt közérthető módon térben animál. Tanszékünk rendelkezik különböző robotrepülőgépekkel, mely a hallgató kutató munkáját segíti elő. A robotrepülőgépekkel szerzett tapasztalatok például a Bonn Hungary Electronics Kft. Sorozatgyártásra fejlesztett termékében is megjelennek. A hajtóművekkel kapcsolatos kutatások egyik eszköze a TKT-1 sugárhajtómű, melynek fejlesztése a hallgatók bevonásával folyik, akik ennek segítségével a gyakorlatban is megismerhetik a gázturbinák üzemét. Ezen kívül szoros az együttműködés a kassai, illetve brünnói egyetemek hasonló munkát végző szakembereivel. Az áramlások modellezésében számos eredményt értek el kollégáink, melyek ipari hasznosításra is kerültek. A
tanszék kollégái aktívan részt vettek a Nemzeti Légügyi Stratégia megalkotásában, mely részletes helyzetteremtés alapján 10 éves távlatban vetíti előre a hazai légi közlekedés fenntartásához és fejlődéséhez szükséges tevékenységeket, mint az oktatás és a kutatásfejlesztés. Tanszékünk továbbra is tartja a kapcsolatot a régi partnerekkel, és készen áll további együttműködések kialakítására is. Bővebb információért kérjük látogasson el honlapunkra.